Erős vár a mi Istenünk! Köszöntsük a mindenható Istent a gyülekezet lelkész felelgetésével, a kislapon kiosztott imádsággal. Az Atya nevében, aki az égre helyezte a napot, holdat és a csillagokat, és angyalaival örködik fel. a Fiú nevében, Aki életét adta, hogy a világnak világossága legyen. és a Szentlélek nevében, Aki körülöleli az egész világot, és szívünkben él. szeretettel, örvendező szívvel köszöntöm hittestvéremet. Külön köszöntöm Kondor Pétert, a Déli Evangélikus Egyházkerület püspökét, dr. Varga Gyöngyi, evangélikus lelkész tanszékvezetőt, Kovács Pétert, Budapest 16. kerület polgármesterét, Ács Anikót, alpolgármester asszonyt, Szatmári Lászlót, a képviselőnket, családjával, Krizsán Zoltánt, egyházmegyénk felügyelőjét. Köszönjük, hogy megtisztelnek jelenlétükkel a sajtó képviselő, média képviselői, evangélikus élet, önkormányzatunk újsága, munkatársai, helyi hírek, 16. keleti tévé. A héten meglátogatott bennünket első lelkészünk unokái, és ajándékba elhoztátok Szőlős Mihály unokái az alapító okirat hiteles másolatát. Ez egy nagy ajándék. Külön köszöntöm gyülekezetünk második lelkészének, dr. Karner Ágoston feleségét, Ibolya nénit, lányait, Anikót, Andreát. Köszönjük, hogy így együtt ünnepelhetünk. Megköszönjük, hogy eljöttek a régi presbitérium tagjai, hozzátartozói. Külön köszöntöm Tiring Etelka kántorunkat, és emlékezzünk lélekbe azokra, akik már a mennyei honba kapcsolódva tudnak ünnepelni velünk. A gyülekezetünk a világban folyó események dacára építkezésekbe kezdett, hogy megmutassa a nehéz körülmények között is Isten cselekvő szeretetét. Ezért a vállalkozókat köszöntöm névsor szerint Korrek Viktor, Almási Ákost, Ferrum Centrum 2000 Kft-től Kovács Istvánt, Kovács Józsefet, Galonics Péter Márkot, a Szamaga Tréttől, Jupázó Kft-től Páncél Csabát, Falszárító Épület Szigetelő Kft-től Kövesdi Lászlót, Kovács Lászlót a Remek Klímától, Simon Attila vállalkozót, Zsitva Zoltán vállalkozót. Külön köszöntöm Fekete Attila tiszteletbeli presbitert, aki heteken át dolgozott itt a templomban. Az örökhagyó Cirman család hagyott épületeket is ránk, ezért a bérlőnket is köszöntöm, Manovort Kft-től Göndi Zsófiát, 20 éves ez a kapcsolat, Top 10 ingatlan Kft-től Váli Nagy Istvánt, és felépítettük az elcsendesedés házát, onnan Hegyi Lúcia családját. Minden embertársamat köszöntöm, akik majd a felvétel útján közelebb kerülhetnek Istenhez. Az alkalomról felvétel készül, ezt írásban is jeleztük, így a hozzájárulást akkor így megkaptuk, köszönjük szépen. Felkérem Ardó Mária opera énekest, Kocka Boglárka a zenepedagógust, Bicó Dénes kántor testvéremet, hogy szolgálatukkal a zene szárnyán nyissák meg szívünket Isten teljes örömére. 239-es éneket fogják énekelni dicsőítésként az evangélikus énekes könyvből.
Jani, gyöngyvér! Legyen levegőnk, jó? Köszönöm. Szóljál, mikor folytatás. Bevezető Zsoltárt olvasom, ami után a 9-es számú liturgiát fogjuk követni. Újjongjatok az Úr előtt az egész földön. Szolgáljatok az Úrnak örömmel. Vígadozva járuljatok színe elé. Tudjátok meg, hogy az Úr az Isten. Ő alkotott minket, az övéi vagyunk, az ő népe és legelőjének nyája. Újjongjatok az Úr előtt az egész földön. Menjetek be kapuin hálaénekkel, udvaraiba dicsérettel. Adjatok hálát neki, áldjátok meg. Mert jó az Úr, örökké tart szeretete, és hűsége nemzedékről nemzedékre. Dicsőség az Atyának, és a Fiúnak, és a Szentléleknek, miképpen volt kezdetben, most és mindenkor, és mindörökkön örökké. Ámen. Újjongjatok az Úr előtt az egész földön. Dicsőség az Atyának, dicsőség egy Fiának, s a Szentléleknek, az egy örök Istennek. Az Úr Jézus Krisztus kegyelme legyen mindnyájunkkal. Testvéreim, Isten színe előtt gondoljunk méltatlanságunkra, és valljuk meg bűneinket. Vallom és bánom, irgalmas Istenem, hogy nem szerettelek téged mindennél jobban. Embertársaimat sem szerettem, mint magamat. Légy hozzám kegyelmes, és teremts újjá irgalmaddal, hogy neved dicsőségére éljek az Úr Jézus Krisztusért. Amen. Testvéreim, Isten megkönyörült rajtunk, és Jézus Krisztust azért küldte a világba, hogy a bűnösöket megmentse. Dicsőség ezért a magasságban Istennek, és a földön békesség, és az emberekhez jó akarat. Dicsőség a magasságban, a hatalmas Istennek. Béke legyen a világban, mindenhol az embernek. Harmonikát Királyom, irgalmaz Isten báránya, szent háromság dicsérő. Imádkozzunk!
Életünk Istene, együtt vagyunk jelenléted örömében ezen a vasárnapon. Hálás a szívünk, hogy 90 évvel ezelőtt lelked erejét adtad a közösség tagjainak, hogy felépíthessék ezt a templomot. 9 évtizede vasárnapról vasárnapra szól és szólít igét szava, és magasztalhatunk téged szerető jelenléted áldásaiért, Krisztus testének, vérének ajándékaiért. Hálát adunk, hogy megőrizted népedet, és irgalmaddal vezettél bennünket utadon. Köszönjük, hogy megóvtál minket a nyári pihenés alatt is, és add, hogy mások számára is erőforrás és áldás lehessen, amit ezekben a hetekben tőled kaptunk és kapunk. Tégy minket most is nyitottá, hogy együtt ünnepelhessük jelenlétedet, megbocsátó és békességet adó szeretetedet. Jézus Krisztus nevében kérünk, aki az Atyával és a Szentlélekkel együtt él, és uralkodik mindörökkön örökké. Amen. Az oltáron lévő nyitott Biblia a 37. Zsoltár verseit hozza elénk. Ezek a mondatok tanúságtételek, vallomások Isten szeretetéről. Megérintették egykor azok szívét, akik templomot szerettek volna építeni Istennek 90 esztendővel ezelőtt. És ezek a mondatok évtizedek hosszú során át mutatták az utat az előttünk járt nemzedékeknek, erősítették őket hitükben. Most pedig hozzánk szólnak. Pár perc csöndben engedjük közel magunkhoz, ízlelgessük ezeket a zsoltárverseket. Isten lelke érintse meg szívünket, hassa át gondolatainkat. Gyönyörködj az Úrban, és megadja szíved kéréseit. Hagyd az Úrra utadat, bízzál benne, mert ő munkálkodik. Hallgassa meg a keresztény gyülekezet Isten igéjét, amelyet megírva találunk Mózes első könyvének a 28. fejezetében, a 10. verstől a következőkben. Isten igéjét fennállva hallgatjuk. Jákob pedig elindult Bérsebából, és Hárán felé tartott. Elért egy helyre, és ott töltötte az éjszakát, mert a nap lement. Fogott az ott levő kövek közül egyet, feje alá tette, és lefeküdt azon a helyen. Álmot látott, egy lépcső állt a földön, amelynek teteje az égig ért, és Isten angyalai felle jártak rajta. Odafönt pedig az Úr állt, és ezt mondta: én vagyok az Úr, atyádnak, Ábrahám Isten, és Izsáknak Istene. Ezt a földet, amelyen fekszel, neked adom, és a te utódaidnak. Annyi utódod lesz, mint a föld pora. Terjeszkedni fog nyugatra, keletre, északra, délre, és általad nyer áldást, mert utódod által a föld minden nemzetsége. Mert én veled vagyok, megőrizlek téged akárhová mégy, és visszahozlak erre a földre. Bizony nem hagylak el, amíg nem teljesítem, amit neked ígértem. Amikor Jákob fölébredt álmából, ezt mondta: bizonyára az Úr van ezen a helyen is, én nem tudtam. Félelem fogta el, és így szólt: milyen félelmetes ez a hely, nem más ez, mint az Isten háza és a menny kapuja. Reggel fölkelt Jákob, fogta azt a követ, amelyet a feje alatt tartott, fölállította szent oszlopként, és olajat öntött a tetejére.
Azután elnevezte azt a helyet Bételnek, azelőtt Lúz volt annak a városnak a neve, és ilyen fogadalmat tett Jákob. Ha velem lesz az Isten, és megőriz ezen az úton, amelyen most járok, ha ad nekem ételül kenyeret, és öltözetű ruhát, és épségben visszatérek apám házába, akkor az Úr lesz az én Istenem. Ez a kő pedig, amelyet szent oszlopként állítottam föl, Isten háza lesz, és bármit adsz nekem, a tizedét neked adom. Boldogok, akik hallják és megtartják Isten igéjét, magasztaljuk a Szent Háromság egy igaz Isten, mondjuk el együtt az apostol hitvallást. Hiszek egy Istenben, mindenható Atyában, mennek és földnek teremtőjében, és Jézus Krisztusban, Isten egyszülött fiában, a mi Urunkban, aki fogantatott Szentlélektől, született Szűz Máriától, szenvedett Poncius Pilátus alatt, megfeszítették, meghalt és eltemették, alászállt a poklokra, harmadnapon feltámadt a halottak közül, fölment a mennybe, ott ül a mindenható Atyaisten jobbján, onnan jön el ítélni élőket és holtakat. Hiszek Szentlélekben, hiszem az egyetemes anyaszentegyházat, a szentek közösségét, a bűnök bocsánatát, a test feltámadását és az örök életet. Amen. A harangszó Isten közösségébe hív. Gyertek, gyerekek! A harangszóval köszöntsük a mindenhatót. Kérem a mindenható Istent, hogy ez a harang, amikor otthon vagytok, belül is megszólaljon a lelketekben. Ezt az áldást kérem rátok, és megkérem a Gyertyafény énekkart, hogy jöjjön ki szolgálatával. A 244-es éneknél nyissa ki a gyülekezet az evangélikus énekes könyvet.
244-es éneket pedig felváltva fogja énekelni a kórus és a gyülekezet tárgyazásra. A kórus, aztán a gyülekezet, másik harmadikat a kórus, és a negyedik meg a gyülekezet. Kegyelem néktek és békesség Istentől, ami atyánktól, és ami Urunktól, Jézus Krisztustól. Amen. Hallgassátok meg, szeretett testvéreim, a mai igehirdetés alapigéjét, amint azt egyházunkban a mai vasárnapra igehirdetés alapjául kijelölték, és megírva találjuk Lukács evangéliumának 17. fejezetében, a 11-től a 19. versig a következőképpen. Amikor Jézus úton volt Jeruzsálem felé, Samária és Galilea között haladt át. Amint beért egy faluba, szembe jött vele 10 leprás férfi, akik távol megálltak és kiáltozva kérték: Jézus, Mester, könyörülj rajtunk!
Amikor meglátta őket, így szólt hozzájuk. Menjetek el, mutassátok meg magatokat a papoknak. És amíg odaértek, megtisztultak. Egyikük pedig, amikor látta, hogy meggyógyult, visszatért és fennhangon dicsőítette Istent. Arcra borult Jézus lábánál, és hálát adott neki. Ez pedig samáriai volt. Jézus ekkor így szólt. Vajon nem 10 tisztultak-e meg? Hol van a többi 9? Nem akadt más, aki visszatért volna, hogy dicsőítse Istent, csak ez az idegen? És ezt mondta az Úr, kelj fel, menj el, hited megtartott téged. Ez Isten igéje. Ámen. Foglaljunk helyet. Kedves testvérek, az evangéliumok legismertebb részei közé tartozik ez a történet. Ha valakit megkérdeznénk róla, hogy miről is szól ez a történet, mit üzen nekünk Isten ezen keresztül, akkor talán úgy foglalná össze, hogy Jézus meggyógyított 10 leprást, de csak egy ment vissza megköszönni. Mi a tanulság? Legyünk hálásak Istennek mindazért, amit adott, ajándékozott nekünk. És erre most, ezen a mai ünnepen nyugodtan mondhatnánk, hogy ezért vagyunk együtt. Mert valóban hálásak vagyunk Istennek mindazért, amit adott, amit ajándékozott nekünk. Mert hálás a szívünk azért a 90 esztendőért és annak minden ajándékáért, amire emlékezhetünk. Lehet, hogy nem mindent személyesen éltünk meg, hiszen a legidősebbek lehetnek csak 90 esztendő környékén, és nyilván nem emlékezhetnek kisgyermekségük minden pillanatára. De azt gondolom, ahogy már a bevezetésben is hallottuk, hogyan alakult ki az a helyzet. Isten hogyan vezetett embereket arra, hogy telket adományozzanak, hogy szívük, lelkük szerint adakozzanak azért, hogy templom épülhessen ide. Hogy legyen egy olyan lelki otthonunk, ahol 90 esztendőn keresztül szólíthat meg bennünket Isten igéje. És azóta is most benneteket, testvérek, ma élő gyülekezetet is hogyan vezetett mindabban, hogy ez a templom otthonos lehet. Valóban lelki otthon, ahol jól érezhetjük magunkat. Csak az elmúlt 2 évben orgonajavítás volt, templom, gyülekezeti terem, lelkészlakás fűtésének felújítása, gyűjtésből, országos egyházi segítségből és az önkormányzat segítségével. Hálásak vagyunk mindazért az adakozásért is, ami a szívetek szándéka szerint itt megtörténhetett. A templom hangosítása, a templomkert rendbe lett téve, víz, gáz, csatorna, vezetékek lettek megjavítva, klímaszerelés történt. Villanykorszerűsítés volt idén a templomban, festés és mázolás és lelkészlakás felújítás, csak amikről én így tájékozódni tudtam. De a szívünk igazán azért hálás, hogy Isten mindig megszólított bennünket, hogy mindig hirdettette számunkra az evangéliumot, hogy 90 esztendőn keresztül adott igehirdetőket és szolgálattevőket, felügyelőt, gondnokot, presbitereket, kántort, énekkarvezetőt, ifjúsági munkást, hogy mindig voltak, akik számunkra közvetítették Isten igéjét, és mi ma is itt lehetünk, és kinyithatjuk a szívünket arra, hogy mit akar Isten tanítani nekünk, hiszen annyi minden van ebben a rövid és jól ismert történetben. A hit 5 lépése válhat egészen világossá számunkra, bár tudjuk nagy léptekben, hogy mi történt, amikor Jézus ezt a 10 leprást elküldte a papokhoz, és talán azt is mindnyájan tudjuk, hogy a lepra abban az időben gyógyíthatatlan betegség volt. Ma is csak akkor gyógyítható, ma már van gyógyszere, hogyha időben felismerik, de éppen az a nagyon nehéz, hogy olyan a lappangás ideje, hogy nincsenek tünetek. Ezért a beteg nem tudja, hogy már benne van a kórokozó, hogy már elindult a betegség folyamata a szervezetében, és amire észreveszi, sokszor bizony már késő. Igen, nagyon komisz betegség ez ma is, és nagyon sok súlyos következménye van. A reménytelenség még külön gyötörte ezeket az embereket. Hiszen mivel gyógyíthatatlan volt, halálra voltak ítélve, és hogy el ne kapják tőlük, kiközösítették őket. Kilökték a családból, kilökték a társadalomból. Éljenek, ahogy tudnak. Ők is és a környezetük is várták a halálukat.
Jézus azért küldi a papokhoz őket, mert a papok tanult emberek voltak, ők tudták diagnosztizálni a betegséget. Ők döntötték el, hogy ez valóban lepra vagy nem. Maradhatnak a közösségben, vagy nem. Mózes 3. könyvének 13.-14. fejezetében részletesen le van írva ennek minden ismérve. Jézus tehát Jeruzsálembe megy, ott ballag valahol a nagy ünnep előtt Galilea és Samária határán. És a 10 leprás, akik közül 9 zsidó lehetett, egy meg samáriai. És ugye azt is tudjuk, hogy ők egyébként nem beszéltek egymással, de a nyomorúság sors közösségbe hozta őket, mert ugyanaz a jövő vagy jövőtlenség várt rájuk. És amikor meglátják Jézust, ahogy ott vándorol az úton, az előírásoknak megfelelően nagyon távolról megálltak, mert nem mehettek közel senkihez, és onnan kiáltottak. Jézus, Mester, könyörülj rajtunk! Hogy honnan ismerték, hogy tudták megszólítani, honnan tudták a nevét, a titulusát. Jézus, Rabbi, könyörülj rajtunk! Hogy egyáltalán hogyan merik megszólítani, nem tudjuk, erről nem ír az írás. Egyet azonban tudunk, hogy ebben a mondatban benne van a bizalom. A bizalom Jézus iránt, könyörülj rajtunk. Talán ő tud segíteni, talán ő kész arra is, hogy ilyen nyomorultakon segítsen, próbáljuk meg. És ez nekünk azért fontos, mert minden szabadulás a nyomorúságainkból, a mai nyomorúságainkból is ezzel kezdődik. Ezt az egyszerű imádságot, ha úgy tetszik, kell elmondanunk. Jézus, könyörülj rajtunk. Ahhoz, hogy ők akkor kimondják, egyrészt kellett egy betegség tudatuk legyen. Tudták, hogy ők betegek. És kellett nekik az a bizalom, az a halvány reménysugár a szívükbe, hogy Jézus az a valaki, aki tud segíteni az ilyen nyomorultakon. És nem akarom hosszan fejtegetni azt, amit mindnyájan tudunk, hogy a Biblia tanítása és a mi szomorú tapasztalataink szerint is egész életünkön keresztül rászorulunk Isten felkaroló szeretetére és irgalmára. A mi életünkben is ott van a bűn bacillusa. Bennünk van ennek a gyógyíthatatlan kornak a bacillusa, és más nem tud segíteni rajtunk is egyedül Jézus tud segíteni, aki éppen azért jött, azért szólít meg, hogy szabadulást adjon, hogy kiemeljen, hogy új utat adjon elénk. A hit útján tehát az első lépés mindig az, hogy valaki tudja, hogy nyomorult, és Jézustól várja a szabadítást, és nem csak várja, mert erre nem csak vágyakozni kell, hanem kéri. Kérni kell és könyörögni kell érte. Bátran meg kell tudni szólítani őt. Könyörülj rajtam. Ezt ki kell mondani. Ez a hit első lépése. És mi a második? Jézus azt mondja, menjetek el, mutassátok meg magatokat a papoknak. Hát ezt meg miért? Kérdezhetnék egészen nyugodtan mind a 10. Hogy a pap megállapítsa, hogy leprás vagyok? Adjon róla papírt, vagy egyszerűen csak elzavarjon? Minek zavarjuk feleslegesen őket? De ugye testvérek, mi nem olvasunk ilyet itt. Nem látjuk ezt az okoskodást, mert ők nem okoskodnak. Nem mondanak kifogásokat, hanem elindulnak és mennek. Kimondják azt, ami a szívükben van, segíts rajtunk, és aztán megteszik azt, amit mond nekik. Akkor is, hogyha az ő emberi eszük számára ez értelmetlen parancs. Olyan sokszor láttam már olyat, hogy Isten megszólít valakit egy igehirdetésben. Azt mondja neki, hogy menj el és kérj bocsánatot. És hogyha nem okoskodik, miért nem jön ide a másik? Kérjen előbb ő bocsánatot tőlem. Hanem elindul és bocsánatot kér, akkor sokszor megbékélések sorozata indul el emberek között, indul el egy-egy családban, egy-egy munkahelyen. És közben kiderül, hogy az illető Istentől is tud bocsánatot kérni. Mert közben rájön, hogy mindig alapvetően az Istennel való kapcsolatunk romlik meg. Amikor megromlik az emberekkel való kapcsolatunk. Előlegezzünk hát bizalmat Jézusnak, tiszteljük meg őt, tegyük meg, amit mond nekünk. És aztán meglátjuk, hogy ő mit tesz, mert ez a harmadik, ami nem az ő hitük lépése, hanem itt már a mindenható Isten lépett, és egyszerűségében is kimeríthetetlen gazdagsága van ennek a megállapításnak. Amíg odaértek, megtisztultak. Mitől? Ennyi az egész, nem volt semmi hókusz-pókusz. Jézus nincs is ott mellettük.
Nem mondott nekik semmit, máskor legalább azt mondja a betegnek, hiszen olvassátok az írásból, hogy gyógyulj meg, de itt ennyi sem történik. Micsoda próba lehetett ez a hitük, a kicsiny hitük számára, de a próbák mindig arra valók, hogy általuk megerősítsen bennünket az Isten. Ha ő azt mondta, menjünk el. És talán nem kell nekünk nagy képzelő erő ahhoz, hogy beleéljük magunkat az ő helyzetükbe, hogy mennek ott az úton. Töprengenek, hogy most van értelme, nincs értelme, és közben, ahogy mennek, ránéznek a kezeikre, egymásra néznek, és azt látják, hogy a fehér foltok, amik az előbb még ott voltak, már nincsenek ott. Eltűntek, meggyógyultak. Hogyan történhetett? Jézus akkor is tud segíteni, ha nincs velük. Ezek az emberek hallhatták. Mennyi beszélgetés és vita volt Jézus személye körül. Valóban ő a messiás, vagy nem? Sokan tagadták. De ilyeneket tenni csak isteni teljhatalommal tehet a várva várt messiás. Betegeket gyógyítani, vakoknak a szemevilágát visszaadni, sántákat lábra állítani, halottakat támasztani, csak a messiás tud. Ezeknek az embereknek is kérdése lehetett, hogy mi történt itt valójában. Isten tetteit általában azonban nem lehet megfigyelni. Úgy értem ezt, hogy Istent a cselekvés közben nem lehet tetten érni. A teremtésnek nem volt tanúja. Jézus feltámadásának nem volt tanúja. Nem tudjuk pontosan mikor és hogyan jött ki a sírból. Senki nem látta, de találkoztak vele sokan utána. Közben történt valami. Ez az ő feltámadása. Ők meglátták a fehér foltjaikat az indulás előtt, és látták a meggyógyult testüket, ahogy közeledtek. Ki tud láthatatlanul, észrevétlenül, teljhatalommal cselekedni? Csak a mindenható Isten. És itt jön a 4. pont, testvérek, amikor erre a felismerésre eljutnak. Akkor ez a samáriai, akiről itt olvastunk, hátat fordít, és elkezdi kiabálni fennhangon, hogy mit tett vele az Isten. Dicsőíti az Istent. És ez megint a hit lépése. A többi 9 talán elment a hivatalos papírért, és otthon örültek, hogy végre hazatérhettek. Ez a 10. viszont nem a papírért megy. Majd igazolja valaki, úgyis mindenki látja, hogy meggyógyult. Hát egyértelmű a csoda. Dicsőítsük azt, aki meggyógyította, és megtelik a szíve, és kibudjan belőle a hála túláradóan, hogy nem tudja ezt magában tartani. És ebből a nagyszerű tényből ugye nyilvánvaló, amire olyan sokan rákérdeznek, hogy mit jelent Isten dicsőíteni. Hogyan kell az Isten dicsőíteni? Úgy, hogy neki tulajdonítom azt, amit ő cselekedett. Elmondom másoknak is, és ez dicsőíti Istent. A gondviselés által szerencsém volt, mondta múlt héten egy kedves barátom, együtt érettségiztünk. És mondtam neki, hogy bárcsak ki tudnád mondani, hogy Isten megsegített engem. Mert a hit ezt tenné. Mert a hit látja azt, amit Isten cselekszik az életemben. Meg azt is, hogy mik az én kis manővereim. És amit Isten cselekedett, azt nem szégyellem, azt nem rejtem véka alá, hanem másoknak is elmondom. Mert ez a misszió. Egyetlen rövid mondat is bizonyságtétel lehet, testvérek. És az 5. lépés. Pedig itt be is fejeződhetne a történet, és szép befejezés lenne ez így is. De az következik, hogy ez az ember visszamegy Jézushoz, leborul a lábához, és hálát ad neki. Dicsőíti az Istent, aki cselekedett, aztán veszi a fáradtságot, és megköszöni annak, akitől kérte, mert emlékszik, mert tudja, hogy Jézushoz fordult, hogy Jézustól kérte. Ő az, aki megkönyörült. Ez az ember felismeri Jézusban a mindenhatót. Jézusban felismeri az Istent, és így ad hálát neki. És az, hogy így leborul a lábához, ez nagyon sok mindenre tanít bennünket. Először is mutatja a megalázkodást. Ez az ember megalázza magát az Isten előtt és Jézus előtt. Ebben a szóban leborulni benne van a kutya szónak a gyöke, és mi tudjuk azt, akiknek kutyája van, hogy milyen hűséggel, ragaszkodással és alázattal tud egy kutya oda simulni az ember a gazdája lábához. Igen, ebben benne van, ebben a mozdulatában a gyógyultnak, hogy Uram, tisztában vagyok vele, hogy nem érdemeltem.
hogy érdemeim felül gyógyítottál meg engem, valami nagy ajándékot kaptam. Ott van benne, hogy Jézust Isten teljhatalmú küldöttének tekinti. És itt kerül egészen közel hozzá. Mert testvérek, az nem volt személyes kapcsolat, hogy megállt jó távol a többiekkel együtt, és oda kiabáltak, hogy Jézus Mester, könyörülj rajtunk. Ez még nem személyes kapcsolat. Jézus mondott rá egy mondatot, és ezzel be volt fejezve. És a többi 9 számára valóban be volt fejezve, de ez az ember most ott van Jézus lábainál, és beszélgetnek. Jézus mond neki valamit. Mert az imádságnak csak a kezdete, hogy én kiabálok messziről, hogy Uram, segíts! Az imádságnak a Biblia a beszélgetést nevezi, amikor egészen közel jövök. Amikor ideülök az Isten házába. Amikor megszólítom őt, és engedem, hogy ő is szóljon hozzám. Nem csak mondom a magamét, hanem engedem, hogy ő is megszólítson, és megpróbálom megérteni az ő szavát. Mit is akar tőlem, mit mond most nekem? Megszólítható leszek. És akkor azt mondja, kelj fel, menj el, a te hited megtartott téged. Kérdezhetnénk, hogy micsoda? Jézus hitnek nevezi azt, ami ennek a samáriainak a szívében volt. Igen, hitnek. Ezt mondja neki, a te hited megtartott téged. És nem méricskéli Jézus, hogy kicsi vagy nagy. A te hited megtartott téged. És ez a megtartott szó jelenti azt is, hogy megszabadított, üdvözített, mert erre nincs külön szava az új szövetségnek. A te hitedért kapsz üdvösséget. Valami vadonatúj kezdődött az életedben. Rácsodálkoztál Isten nagyságára, nem szégyelted őt, fennhangon dicsőítetted, másoknak is elmondtad, mit tett veled, ki ő és mit cselekedett. És vetted a fáradtságot, és újra odajöttél hozzá, újra visszajöttél. Mert kell az ő közelsége, az ő gyógyító szeretete. Jó úton vagy. Haladj tovább ezen az úton. Nem véletlenül van tele az új szövetség arra való bátorítással, hogy a hála, mégpedig a bőséges hálaadás folyamatosan tartozzon hozzá a hívő ember életéhez. Mert amikor valamit megköszönünk, amikor megfogjuk, akkor tudjuk értékelni igazán azt az ajándékot, ha meg is köszönjük és hálát adunk annak, akitől kaptuk. Így van ez akkor is, hogyha a szüleinktől, testvéreinktől kapunk valamit, barátainktól, és így van ez akkor is, ha az Isten ajándékát fogadhatjuk el. Lehet, hogy addig is élveztem azt az ajándékot. Lehet, hogy addig is örültem neki. De akkor tudatosodik bennem, hogy kitől is kaptam. Mit tett ő azért, hogy én ezt megkaphassam? Amikor neki külön megköszönöm, és akkor nézem meg egy kicsit alaposabban, hogy mit is kaptam, és szorítom igazán magamhoz, hogy ez az enyém. Lehet, hogy nem érdemeltem, de ő ennyire szeret. És utolsó gondolatként, testvérek, hadd mondjam nektek, mivel tudom, hogy ebben az esztendőben a családi istentiszteleteken a csodákat fogjátok sorra venni, lelkésznő elmondta ezt nekem. Kívánom, hogy minden csoda láttán nézzetek Jézusra. Mert minden csoda Jézusra mutat. Bizonyos értelemben azt is mondhatnám, hogy egyetlen egy csoda van. Jézus maga. Nem az ő cselekedetei elsősorban, tehát nem pusztán a gyógyítások, halottámasztások, hanem az ő személye, az inkarnáció, az, hogy Isten megjelent testben, hogy Jézusban közénk jött, itt van köztünk az Isten. A Jézusban teremtményé lett teremtő. A Jézusban a természeti törvényeknek magát aláveti természet feletti hatalom. A Jézusban az emberi bűnt magára vevő isteni szentség. A Jézusban a halált is elszenvedő örök élet. Testvérek, ez az igazi csoda. És aki ezelőtt, az igazán minden értelmet meghaladó csoda előtt meghódol, annak számára nem problémás már a Biblia többi csodája, illetve Istennek többi csodája sem. Hiszen az, aki a Krisztus csodája előtt meghódol, ezentúl majd önmagán, a saját szívén, a saját életében, gondolkodásában, cselekedeteiben tapasztalja meg a saját indulatain és természetén a csodát. Mert Isten legszívesebben nem az atomok és molekulák világába nyúl bele, hogy csodát tegyen, hanem egy emberi szívbe, a tiédbe és az enyémbe.
Hiszen van-e nagyobb csoda annál, mint amikor megújul egy emberi élet? Amikor egy élet, amelyik be van állítva a morgolódásra, be van állítva a gyűlöletre, rossz indulatra, irítségre, egyszerre megváltozik, és minden másként kezd működni. Az idegpályákon szeretet, jóság, békesség áramlik. Pedig valóban ilyen csoda történik bennem, benned, amikor a csodával, Jézussal összekapcsolódik a lelkünk. Hiszen Jézussal Isten világa tört be az embervilágba. A bibliai csodák is annak a jelei, hogy elkezdődött a világ megváltása a bűn és halál hatalmából, hogy itt a megváltó. Nem a csodákban kell hinni, hanem Jézus Krisztusban. Higgyetek így Jézus Krisztusban, és akkor egyszerre azt látjátok majd, testvérek, hogy megtelik körülöttetek a világ, és az egész élet sok drága csodával. Isten érthetetlen, nagy-nagy szeretetének a jeleivel. Így legyen. Amen. Imádkozzunk. Örök Isten, irgalmas Atyánk, nagy a Te dicsőséged, túlárad égen és földön. Félelemmel tölti el minden teremtményedet. De még nagyobb a Te irgalmad és szereteted, amellyel eljöttél a világba, és üdvösséget szereztél minden teremtményednek egyszülött fiad által. Ezért a végtelen irgalmadért kérünk, ne vesd meg kezeink munkáját, hanem használd továbbra is üdvözítő akaratod szolgálatára ezt a templomot, és mindazt, ami benne van. Gyűjtsd össze benne a Te népedet nemzedékről nemzedékre, és szenteld meg a Te lelkeddel. Hirdettesd benne tisztán a Te evangéliumodat, és nyisd meg előtte a hallgatók fülét és szívét. Teremtsd benne újjá a Te gyermekeidet, az új élet vizével, és tisztítsd meg őket az új szövetség vérével. Tekints szeretettel mindazokra, akik téged keresnek ezen a helyen. Szánd meg azt, aki élete terhét teszi le előtted. Szenteld meg azt, aki szíve örömét tárja színed elé, és üdítsd fel azt, aki erőt vár tőled. Bocsásd meg a bűnét annak, aki hozzád tér, és adj bőségesen annak, aki áldást kér. Mindazokért pedig, akik azt sem tudják, mit és hogyan kérjenek, esedezzék a te lelked kimondhatatlan esedezéssel, és teljesítsd rajta jó tetszésedet, mielőtt ajkára jön a szó. Hallgass meg mindenkit, aki hozzád kiált ezen a helyen. Egyszülött fiadért, az Úr Jézus Krisztusért, aki veled és a Szentlélekkel él és uralkodik. Örökkön, örökké. Amen. Örömmel hirdetem a kedves testvéreknek, hogy az úrvacsora drága alkalma lesz, a gyermekek áldást kaphatnak, mozgó úrvacsora lesz. Itt fogunk állni szolgatársaimmal, püspöki áldásban részesülhetnek, és Krisztus drága testével és vérével meg fogjuk kerülni az oltárt, és úgy lehet helyre ülni. Isten tisztelet után várjuk a testvéreket szeretett vendégségre, Sasvári Mária itt kézműves foglalkozást tart. Ha lesz erőnk ebben a melegben, akkor örömtánc a parkban, Krópa Márti arcfestést a gyerekeknek, és nagyon szeretjük, amikor a gyerekek rétarajzokat rajzolnak a járdára, megmutatva, hogy mennyire szereti őket a mindenható Isten. A gyerekek, amikor jönnek alkalomra, akkor spiriket szoktak kapni. Tagai Péter megújította a spiriket, úgyhogy még vásároljatok le, és utána pedig az újat.
és azt gondolom, hogy kedves gyerekek, megszavazzuk, hogy az elsőt azt Püspök úr kapja, mert spiribolt van, és ilyen lelki elmélés játékokat lehet kapni. Köszönöm. Másikat meg polgármester úr, úgyhogy a játék örömét Isten kegyéből. Hirdetem, hogy a Tezé alkalom minden hónap második vasárnapja van, 17 éve fogjuk össze a budapesti és vidéki fiatalokat. Este 6 órakor itt a templomban a plakátokat ki szoktuk hordani a gyülekezeti tagokkal. Köszönöm, hogy ebben segítséget kapunk. Tavaly egyházunk 80 gyülekezetnek adott támogatást az energetikai pályázatból. Valóban egy olyan magyar szabadalmat tudtunk megvalósítani itt a templomban, egyházmegyei, egyházi önkormányzati támogatásból. Valóban vasárnap 5000 forintért fűtjük be a templomot, és azért még jobban meg tudtuk nyitni a templom ajtót az Isten kegyelméből. A gyülekezetnek nagy a missziói lendülete, így például Nagyváradra szoktunk járni az oktatási központba, ott a magyar kormány épített az evangélikus templom mellett egy oktatási központot, 19 óta van kapcsolatunk. Tavaly, illetve múlt vasárnap Birminghambe jártunk, már ott is ereszték a lelkészek, hogy szeretnék mind a kockát, a szívtőszívdobó kockát, mind az erőszakmentes kommunikációt, mind a gyásztémát, hogy segítsünk neki az Isten kegyelméből. 2004-ben ismerte meg legelőször az erőszakmentes kommunikációt, azt is a történelmi egyházakon belül először itt lehetett tanulni, lassan 20 éve. És az álmunk az, hogy a szívtől szívig dobókocka, ami jövőre lesz, 15 éves, októberben lesz, ez az első prototípus, hogy ez bekerüljön iskoláknak a tantermének az asztalaira, és hogy hirdesse az Isten szeretetét. ...2018-ban azt gondolom, akkor vagyunk őszinték, ha elmondjuk, hogy nehézséget éltünk meg, személyi válságot is, és ebből gyönyörűen fel tudtunk állni, hiszen 2 kántorfiú érkezett a gyülekezetben, Domonyból Remenál Pál, Dániel, és Leányfaluról Kövesdi Ratkai Vilmos Miklós, Vili itt vizsgázott, szeretettel gondolnak ránk ide, 5 évig folyamatosan jöttek, és mindkét kántor testvérünk Vili zuglóba segít be, Pali pedig egy szívbeteg kántort helyettesít, de fognak továbbra is jönni gyülekezetünkbe. Rónai Ferencné most írja a diplomamunkáját a teológián, ő végzi az iskolai hitoktatást a gyülekezetünkben. Bajor János másoddiplomás lelkészhallgató, adja az Isten, hogy jövőre itt lelkész Luther kabátot kaphasson, ez az Isten vezetése legyen ebben is. Gács Péter püspök úr, nyugdíjazott püspök, ugye kerületünkben él, és nagyon szorgalommal végzi a gyülekezeti munkatárs képzést. Idén Jónás Tünde felügyelőasszony, Szilveszter Antal, Hidasi Zsolt presbiterek, és Körmenti Magdi pedagógus jelentkezett erre. A mai offertórium az a templom fűtéshez kapcsolódó, hiszen tudjuk, hogy a pályázatok folyamán az országos egyház felé még 900 000 forint visszafizetési feladatunk van, úgyhogy ez szolgálja. Nagyon szeretem a bibliai illóolajokat, ott van ugye Jézus születésénél, ott van az irgalmas Samritánusnál, és ezért tudtam elfogadni azt, hogy Nyevrikel Emília illóolajos szappanokat hoz, és adomány fejében elviheti, és aki ezt megteszi, az a templom fűtés visszafizetésére fordítjuk. Református testvérek voltak itt, vettek kockát januárban, és ők meg tésztát gyúrnak, idős testvérek, és azt teszik meg a hívek, úgyhogy az Isten ötlete az nagyon határtalan gazdag. Én Trepka Katinak közön megköszönöm, hogy pénteken órákon keresztül díszítette az asztalt. Köszönjük, Kati, és mindenkinek a szeretetét. Kedden 3 órakor lesz biblióra, meg 6 órakor. Jövő vasárnap megkeresztelünk egy kisfiút, az édesapa német. Aztán 2 hét múlva 3 gyermeket keresztelünk meg, ahol vietnámi az anyuka. Úgyhogy nagyon örülünk, és ők itt konfirmálkodtak, ide kapcsolódnak, úgyhogy nagyon örülünk, hogy együtt lehetünk.
Gödöllön jártunk püspök úrral, másoddiplomás lelkészhallgató testvéremmel, és lelkész találkozó volt, és ott hallottam egy lelkész társamtól, hogy Londonban nagyon sokan kezdtek el járni a templomban nagyon-nagyon régen, és megkérdezték, hogy van ez a nagyon nagy lelki fejlődés, és Spurgeon levitte a pincébe a érdeklődőket, és mondta, hogy itt van a motor, és nem tudták, hogy mit akar mutatni ez a testvér, és aztán kinyitotta az egyik ajtót ott a pincében, és ott volt néhány ima közösségben lévő ember, és én ezt érzem meg, hogy amióta 3 éve többet imádkozunk, azóta még többen járunk. Úgyhogy a legfontosabb Jézus Krisztusra, mint csodára nézni és imádkozni. Dicsőség az Atyának és a Fiúnak és a Szentléleknek, miképpen volt kezdetben, most és mindenkor, és mindörökkön örökké. Amen. És pedig az énekkar szolgálatára készülünk. Most következik az úrvacsorai liturgia, készüljünk imádságos lélekkel. Köszönjük ezt a lélekemelő szolgálatot is. Imádkozzunk! Mennyei Atyánk, aki nem taszítod el a tékozló fiút, hanem magadhoz öleled, kérünk, szállj meg minket, mikor bűneink terhével hozzád menekülünk, és mutasd meg kegyelmedet az Úr Jézus Krisztusért. Amen. Testvéreim az Úrban, amikor most az Úr szent vacsorájának ünneplésére készülünk, vizsgáljuk meg magunkat Isten színe előtt. Az élet Istene szövetségre lép velünk, hogy a szeretet útján járjunk. Ezt mondja nekünk. Ha én vagyok az Úr, a te Istened,
nem lesz más Istened. Nem mondod ki hiába Istened nevét. Megszenteled az ünnepnapot. Tiszteled apádat és anyádat. Nem ölsz, nem törsz házasságot, nem lopsz. Nem tanúskodsz hamisan fele barátod ellen. Nem tekintesz kívánsággal fele barátod házára, házastársára, sem bármiféle tulajdonára. Mert én az Úr, a te Istened vagyok. Krisztus szabadságra szabadított meg minket. A szeretet kettős parancsát adta elénk. Szeresd az Urat, a te Istenedet, teljes szívedből, teljes lelkedből, teljes elmédből. Ez az első és nagy parancsolat. A második hasonló ehhez. Szeresd fele barátodat, mert ő olyan, mint te. Nincs más parancsolat, amely nagyobb ezeknél. Az Úr Jézus Krisztus apostola így tanít. Ha azt mondjuk, nincsen bűn mi bennünk, magunkat csaljuk meg, és igazság nincsen bennünk. Ha megvalljuk bűneinket, hű és igaz az Isten, megbocsátja bűneinket, és megtisztít minden gonoszságtól. Mindazok, akik élni kívánnak Jézus Krisztus szent testével és vérével, felállva feleljenek a gyónási kérdésekre. Mindenkitől személy szerint, testvérem az Úrban, kérdezem. Valód-e, hogy egész életedben, minden dolgodban Isten irgalmára szorulsz? Vallom. Bánod-e igazán bűneidet? Bánom. Igyekezel-e Isten akarata szerint élni, és a megbocsátás útján járni? Igyekszem. Hiszed-e, hogy Krisztusért bűneid bocsánatát kapod? Hiszem. Az evangélikus énekeskönyv belső borítóján található imádságot mondjuk együtt. Így kezdődik, vallom előtted. Vallom előtted, szent és igaz Isten, hogy vétkeztem ellened és embertársaim ellen, gondolattal, szóval és cselekedettel. Sok jót elmulasztottam, sok rosszat elkövettem. Nem vagyok méltó kegyelmedre, méltó vagyok ítéletedre. Hozzád fordulok mégis, nincs más reménységem. Szent fiadért, az Úr Jézus Krisztusért kérlek, légy hozzám irgalmas, és bocsáss meg bűnömet. Amen. Testvéreim, Isten megkönyörül mindenkin, aki a bűn mélységéből kiált hozzá. Ezért rendelte az Úr az egyházában a bűnbocsánat és békéltetés szolgálatát, amikor feltámadása után ezt mondta a tanítványainak. Békesség néktek. Ahogyan engem küldött az Atya, én is úgy küldelek titeket, akiknek bűneit megbocsátjátok, megbocsáttatnak azoknak. Akikét megtartjátok, megtartatnak. Ezért az Úr rendelése szerint hirdetem bűneitek bocsánatát, hogy oldozva legyenek a földön és a mennyben az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében. Bízzatok és örüljetek, bűnbánó és Krisztusban reménykedő testvéreim, Isten megbocsátotta bűnötöket. Az ő szent lelke legyen veletek, hogy teremjétek a megtérés áldott gyümölcseit. Amen. Szent mennyekben az Isten, szolgálnak néki angyal seregek, nagy dicsőségét zengi minden, hosannát visszhangoznak az egek. Szent vagy, Urunk,
és nagy a te irgalmad. Elítéled a bűnt, de megmented a bűnösöket szeretett fiad élete árán. Ezért a nagy irgalmadért áldunk és kérünk. Küld el szent lelkedet, hogy Krisztus testét és vérét vegyük üdvösségünkre ebben a kenyérben és borban, és testvéri közösséggé legyünk, amikor most rendelése szerint cselekszünk, és tanítása szerint így imádkozunk. Mi atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved. Jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Mindennapi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsásd meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek. És ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól, mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mindörökké. Amen. Hallgassd meg imádságunkat, ami Urunk Jézus Krisztusért, aki azon az éjszakán, amelyen elárultatott, kezébe vette a kenyeret, hálát adott és megtörte, tanítványainak adta és ezt mondta: vegyétek, egyétek, ez az én testem, amely ti értetek adatik. Ezt cselekedjétek az én emlékezetemre. Hasonlóképpen, miután vacsorált, kezébe vette a poharat is. Hálát adott, nekik adta és ezt mondta: igyatok ebből mindnyájan, e pohár az új szövetség az én véremben, amely ti értetek és sokakért kiontatik bűnök bocsánatára. Ezt cselekedjétek, valamennyiszer isszátok az én emlékezetemre. Ezért valamennyiszer eszünk-e kenyérből és iszunk-e pohárból, az Úr halálát hirdetjük, amíg eljövend. Mert méltó a megöletett bárány, hogy övé legyen az áldás és a tisztesség, a dicsőség és a hatalom, örökkön örökké. Úr Jézus Krisztus, aki halott voltál, de íme élsz örökké, és mindent megteszel üdvösségünkre. Add meg most mindenkinek azt, amire szüksége van. A kételkedőnek hitet, a gyengének állhatatosságot, a kemény szívűnek megtérést, az elesettnek új erőt, az aggódónak megnyugvást, a szomorkodónak vigasztalást. Egyesíts minket szent tested és véred közösségében, hogy valamennyien részesüljünk minden értelemet meghaladó békességedben, és megízleljük eljövendő országod örömét. Amen. Testvéreim, menjetek el és hirdessétek az Úr halálát és feltámadását, tegyetek bizonyságot szeretetéről, akik megtapasztaltátok a bűnbocsánat örömét. Építsétek a testvéri közösséget az emberek között megbocsátással és önfeláldozó szeretettel. Testvéreket, akiknek kiosztottam ezt a lapot, hogy hálaadás és könyörgés imádságunkat együtt tudjuk elmondani. Oltár felé forduljatok, így is jó. Megvettek? Szép hangosan mondjátok. Te melyik vagy? Te melyik vagy?
Imádkozzunk! Hála legyen neked, Istenünk, a mai napon minden örömért, minden szépségért, ami ránk várt eddig és vár ezután. Hála igéd üzenetért, a gazdagító felismerésekért, ünnepi közösségünkért, minden találkozásunkért. Te vagy Istenünk, és mi áldunk téged. Hála legyen neked hűségedért és erődért, amely napról napra éltet minket, és segít utunkon. Hála, hogy képmásolt formálódhat rajtunk, és hirdethetjük szeretetedet az emberek között. Te vagy Istenünk, és mi áldunk téged. Hála legyen neked, hogy soha ne hagysz magunkra, erőddel támogatsz, megbocsátasz és fölemelsz. Hála, hogy asztalodhoz hívsz, és feléleszted szívünkben a reményt. Te vagy Istenünk, és mi áldunk téged. Hála legyen neked mindazokért, akik szeretnek, és akiket szerethetünk. Családunkért, rokonainkért, barátainkért, a közeliekért és távoliakért egyaránt. Hála a körülöttünk megforduló ismeretlenekért és teremtménytársainkért szerte a világon. Te vagy Istenünk, és mi áldunk téged. Hála legyen neked gyülekezetünk közösségéért, vendégeinkért, az összetartozás öröméért, és azért, hogy újra és újra átélhetjük, közöttünk vagy, hozzád tartozunk mindannyian. Köszönjük neked az elmúlt 90 esztendőt, ezt a gyönyörű templomot, amely a lelki otthonunk. Te vagy Istenünk, és mi áldunk téged. Imádkozunk hozzád mindazokért, akiknek nyugtalan a szívük, a szenvedőkért, a megalázottakért, az elnyomottakért, mindazokért, akik kilátásstalannak látják az életüket, a jövőjüket. Segíts felismernünk, hol és kinek van éppen szüksége ránk. Add, hogy vigasztalásod követei lehessünk embertársaink számára. Te vagy Istenünk, könyörülj rajtunk. Imádkozzunk azokért, akik aggodalmak, félelmek között élnek, háborúk sújtotta helyeken, természeti csapások elől menekülnek. Imádkozzunk azokért, akik gyászolnak és sírnak. Fordulj feléjük irgalmas szereteteddel, és küldj bennünket is, hogy ne maradjanak magukra félelmeik között. Te vagy Istenünk, könyörülj rajtunk. Imádkozzunk hozzád az egész teremtett világért, amelynek szépségén újra és újra elámultunk ezen a nyáron is, és amelynek törékenységét, sebezhetőségét eszünkbe juttatja az asszályos idő. Segíts minket a jóra, hogy felelős szeretettel őrizzük világodat az utánunk jövő nemzedék számára. Te vagy Istenünk, könyörülj rajtunk. Imádkozunk hozzád egyházadért, minden felekezetért, minden testvérért, istenkereső emberért. Növeld hitünket és reménységünket, hogy meglássa a világ, hozzád tartozunk. Terjeszd fölénk jóságot és szeretetet palástját, tégy minket készé, hogy jelenléted valóságában éljünk. Amen. Most hát boríts be minket, Istenünk, reményruhába. Őrizz az úton, és taníts szeretetedből szeretni. Legyen életünk a halálból életre támadás példázatává. És minden értelmet meghaladó békességed, amely mélyebb kétségeinknél, erősebb hitünknél, határtalanabb reménységünknél, őrizze meg szívünket bátor bizalomban, gondolatainkat őszinte nyitottságban, tetteinket igaz mozdulatokban, életünket, egész valónkat Krisztus Jézusban, az értünk jött kegyelemben. Végül mindnyájan felállva vegyétek az áldást. Isten népe, az Úr áldjon meg, és őrizzen meg téged.
Világosítsa meg az Úr az ő arcát rajtad, és könyörüljön rajtad. Fordítsa az Úr szent arcát te feléd, és adjon neked békességet. Jónás Tünde Beáta vagyok, a gyülekezetnek a felügyelője, és tisztelettel felkérem Kovács Péter 16. kerületi polgármester urat, hogy tartsa meg ünnepi köszöntőjét. Tisztelt ünneplő gyülekezet, kedves keresztény testvéreim! 90 évvel ezelőtt itt Rákoszenmihály központjában lett ez a templom, azért, hogy mindig legyen otthona a rákoszenmiályi sashalmi evangélikus gyülekezet tagjainak, hogy legyen egy hely, ahova hetente vagy naponta akár bejárhatnak,
és ahol imádkozhatnak az Istenhez, kérhetik segítségét, áldását, és minden olyat, ami szükséges ahhoz, hogy jobban éljünk. 90 év nagy idő. Egy ember életében mindenképpen, de egy gyülekezet életében is. A Jóisten munkája volt az, hogy 90 évig ez a gyülekezet fönnmaradt, az meg az építőmesterek munkája volt, hogy ilyen gyönyörű templomot építettek annak idején, amely nem csak Rákosszentmihálynak, hanem az egész kerületnek is jelképe lett. Köszönöm szépen a meghívást, és biztos vagyok abban, hogy itt minden évben, minden héten, de minden nap is történnek olyan isteni beavatkozások, olyan isteni segítségek, akár csodák is, mint amit itt az ige hirdetésben is hallottunk, de hát persze nem minden isteni beavatkozás olyan könnyen felismerhető, mint a leprások meggyógyítása. Van olyan, amiért nekünk is tennünk kell, hogy megismerjük, fölismerjük, és higgyük azt, hogy az Isten munkálkodik minden évben, minden héten, és minden nap bennünk. És mivel ez a mai Isten tisztelet nem csak hálaadó Isten tisztelet a 90 évért, hanem tanévnyitó Isten tisztelet is, így a kedves tanulóknak, diákoknak mondanám, a jó érdemjegyet nem a jó Isten adja. Viszont a jó Isten adja azt a lehetőséget, hogy szorgalmasak legyetek, hogy kitartóak, hogy türelmesek, hogy nyitottak legyetek arra, amit a tanárok mondanak nektek, hogy be tudjátok fogadni azt a tudást, amivel titeket ott fölvérteznek. A lehetőség a tietek, hogy ezt használjátok, fölismerjétek. Kívánom nektek ebben a tanévben is, hogy legyen így. A tisztelt gyülekezetnek kívánom azt, hogy továbbra is ilyen nagyszámú gyülekezet legyen, olyan gyülekezet, ami erős, összetartó, megtartja a hitet, és kívánom mindannyiunknak, hogy 10 év múlva a 100. évfordulón ugyanitt találkozhassunk. Köszönöm, hogy meghallgattam. Gyülekezetünk nevében köszönöm Kondor Péter püspök úr és dr. Varga Gyöngyi evangelikus lelkész szolgálatát, valamint minden hittestvéremnek és résztvevőnek a szeretetben és együttlétben megélt közös ünnepünket. Hálát adunk Istenünknek, hogy a média közreműködésével ünnepünk, örömünk és megemlékezésünk mindenfele barátunkhoz eljuthat. Köszönöm polgármester úr szolgálatát is, mert ez nem csak beszéd volt, hanem bizonyságtétel is, és köszönjük azt, hogy példamutató a kerületben az, hogy amit letesz 1 forintot a gyülekezet, az önkormányzat mellé teszi, tehát 100 000 100 000, 1 milliót 1 milliót, és köszönjük, hogy közel 1 millió rezsitámogatásban részesülünk. Az új presbitérium nevében köszönjük Szilágyi Lászlóné, Anna néninek, a szeretett háziasszonyáknak évtizedes áldozatos munkáját. Anna néni 2001 óta a Szeretett Háziasszonykör vezetője és a Bibliakör örökös tagja. Kedves Anna néni, fogad szeretettel lelkészünk és gyülekezetünk ajándékát. Anna néni, ilyet lehet már ilyenkor mondani, hogy egy közös képre a sajtónak. Egy kulisztatitok, hogy mikor János először jött a templom, és Anna néni átölelte, azt mondta, hogy ilyen gyülekezet, ahogy így ölelik, és ez az ölelés indította őt arra, hogy lelkész legyen. Anna néni ölelése egy csoda. Köszönjük szépen. Kérdés bennünk, hogy itt van-e. Soha nem felejtsük el Csulik Pali bácsinak, mint tiszteletbeli presbiternek és néhai feleségének, Madi néninek gyülekezetünkért mondott örökös imájukat és a Gyertyafény újságban leírt hitbeli tanúbizonyságukat. Pali bácsi nincs jól, és azt mondta, hogy a lánya eljön, hogyha nem jött el, akkor elvisszük neki.
Köszönjük szépen! Luca, minden hónapban gurítunk egyet a kockával. Gyere, guríts, hogy ebben a hónapban melyik szeretett nyelvet tartsuk meg. Középen guríts, és akkor olvasd fel jó hangosan. Testi érintés. Akkor sok ölelést adunk egymásnak ma. Köszönjük szépen, Luca! És egy meglepetés. Talán nem mindenki tudja a gyülekezetünkben, hogy a lelkésznő 30 éve szentelték fel. És ez egy érdekes dolog, hogy ebben a templomban eddig összesen 3 gyülekezeti lelkész volt a 90 év alatt. Mindenki évtizedekig szolgál ebben a gyülekezetben. Csak néhány szám. 4144 alkalommal hangzott el a rádiómisszióban az erős vár, ami Istenünk, hallgatom önt. Aztán a 37. Zsoltár, ami itt van, az a lelkésznőnek a kedvenc igéje, így talált egymásra az ember és a templom. Aztán ebben a templomban volt, hogy Márta mondta, 2005-ben az első erőszakmentes kommunikáció tréning, a zsiráfnyelv, ahol a tréning tartó száma az 1-es és a 8-as, a 18-as, az első és a végtelen. Nagyon szeretném megköszönni egyrészt azt, hogy személyesen mentorom, illetve a gyülekezet a presbitérium nevében azt, hogy 30 éve lelkész, és közöttünk már ennél sokkal régebben szolgál. Köszönjük. Hálásak vagyunk lelkészasszonyunknak, Börönte Mártának, fáradtságot nem ismerő, közösséget összetartó, hitben erősítő, lelki támogató szolgálatáért. Köszönjük szépen. Kedves Márta, ünneplő gyülekezet, kedves testvérek, sokféle köszönettel tartozom én is, lelkész testvéreimnek, mindkét lelkésznőnek. Hálás vagyok ezért a közös szolgálatért, a szolgálattevőknek, akik segítenek bennünket, presbitereknek, énekkarnak, énekeseknek, zenészeknek, köszönöm szépen. Jó volt látni már azt az igyekezetet, ahogy megérkeztem, 9:30 előtt pár perccel jöttem, ahogyan nyüzsgött a gyülekezet szolgálattevőinek keze alatt minden. Ők nyüzsögtek és égett a munka a kezük alatt, hogy helyesen fejezzem ki magam. És kedves testvérek, köszönjük ezt a kedves vendéglátást. Gyerekek, nektek külön köszönöm a türelmet, ez egy hosszú alkalom volt, nem minden istentisztelet ennyire hosszú. Örülök, hogy ilyen jó rendben velünk voltatok, Isten áldjon és őrizzen benneteket ebben az új tanévben, és köszönöm az együttmunkálkodást, polgármester úr. Örülök, hogy jó kapcsolat van a gyülekezetekkel és az evangélikus gyülekezettel is. Lelkésznő mindig beszámolt erről, de most elsősorban azért állok itt. Mert Márta lelkésznő, ha jók az információim, mint egy 35 éve, ez is egy jubileumi szám, kötődik ehhez a gyülekezethez. Az egy másik jubileumi szám, hogy 30 éve szentelték őt lelkésszé, 30 éve ordinálták. A 30 év alatt nem mindig itt szolgált, az első években úgy tudom, úgy emlékszem, hogy nem, de talán már 21 éve vagy a gyülekezet lelkésze. Igen. Ha sikerül utána számolni, segíts, légy szíves. 21 éve. Ez a 30 esztendő a lelkészi pályán is, mint más pályákon is bizony, ami arasznyi emberlétünknek egy jelentős szakasza, és még számos statisztikai adat jöhetett volna, találkozások, látogatások, szolgálatok, istentiszteletek, családi alkalmak. Én a Déli Egyházkerület nevében, a magam és elnöktársam nevében is szeretném neked megköszönni ezt a hűséges szolgálatot. Köszönjük, hogy ez a gyülekezet itt van, és a te szolgálatodon keresztül is élteti Isten, és egy fény lehet számunkra. Márta már, bár 30 évesnél egy nappal sem látszik idősebbnek, de a legrégebben szolgáló lelkész az egyházmegyében, és ha jól tudom, a 16. kerületben is a felekezetek tekintetében. Tehát sokan tanulhatnak és tanulhatunk tőled.
köszönjük mindazt a szeretetet, amit hozol, ötleteket és sugárzást. Az Úristen újítsa meg naponként ezt az első szeretetet a te szívedben, hogy így csillogjon, ragyogjon mindig a tekinteted, legyen ott a mosoly az arcodon, amivel bennünket is erősítesz, és hogy ne üres kézzel menj tovább, illetve legyen valami, ami ha a kezed ügyébe kerül, köszönöm. Elsősorban konyhai dolgok vannak benne, meg egy gravírozott doboz. Emlékezz ránk is, jusson eszedbe, hogy mindnyájan itt vagyunk veled és melletted. Isten áldjon és őrizzen. Légy áldott, légy áldás. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. Meghatódva köszönöm mindenki szeretetét. Elmondjuk az asztali áldást, és majd azt követően a nemzeti imádságunkat, a himnuszt. A szeretett háziasszonyai és házigazdái nevében mindenkit örömmel láttunk vendégül gyülekezeti termünkben, és az önkormányzatunk támogatásával megújult templomi kertünkben. Álljunk fel és mondjuk el az asztali áldást imádságként. Jézus, légy vendégünk, áld meg, amit adtál nekünk. Állva és énekeljünk el nemzeti imádságunkat, a himnuszt.